Szép jó napot kívánok mindenkinek, köszöntöm a Sportklub nézőit. A felvezető körrel nyitjuk meg élő adássorozatunkat ezen az autósportos hétvégén, mert hogy a Superstars International széria utolsó előtti futamára kerül sor Vallelungában, és 4 pilótának van még esélye arra, hogy bajnok legyen. Ugye az olasz pontvadászat már eldőlt, de itt még 4-en vannak. Luigi Ferrara, aki nagyon elrontotta a kvalifikációt, és csak a 12. helyről várja ezt a mostani futamot. Alberto Cerchi és Thomas Biaggi mindketten BMW-vel. Cerchi majd a második, míg Biaggi a 4. rajtkockából vág neki a futamnak, és Andrea Bertolini, aki a pole pozíció. Ő 20 pontos hátrányban van Luigi Ferrarával szemben, csak úgy, mint Thomas Biaggi, míg Alberto Cerchi, a fiatal tehetség 11 ponttal van lemaradva Luigi Ferrarához képest. Ugye összesen 42 pontot lehet még szerezni, hát abból ugye a pole pozícióért egyet már bezsebelt Bertolini, úgyhogy így konkrétan 19 a hátránya. És hát így vág neki ennek a futamnak. Amikor a Maserati Quattroporték jók voltak, akkor általában nagyon jók voltak a szezonban. Ugye a csapattársa Alessandro Pierguidi, mire az ő autója összeállt, megépült, addigra már nem igazán tudott beleszólni a bajnokságba, viszont futamokba beleszólhat, és ez nagy előny lehet majd Bertolininek. De hát a nagy kérdés az az, hogy Luigi Ferrara 12. helyről mit tud bemutatni ezen a futamon, mennyit tud menteni a menthetőből. Nagyon érdekes, hogy Ferrara vezet, mert ő az egyetlen az első 4-ben, ugye, aki még bajnok esélyes, hogy matematikailag bajnok lehet, szóval közülük neki nincsen futamgyőzelme. Tehát Cerchinek van 3, 2 Biagginak, 5 Bertolininek, tehát ez egy esetleges Cerchi-Bertolini pont azonosság esetén lehet majd érdekes, de Luigi Ferrara mindenkivel szemben mínuszban lenne. Most ezt a 2-t megnyerné, akkor ugye Biaggival egálban lenne, de hát 12. helyről ez meglehetősen futurisztikusnak tűnik. Ez Alberto Cerchi autója, jobb oldalon a BMW-k, a piros, visszapillantó tükrű Cerchi, Biaggi a kék, és a fehér pedig a következő csapattársuké, Stefano Gabellinié. Na de akkor figyeljük. Ugyebár guruló rajtról van szó, a safety car már bement, és akkor pillanatokon belül jönnek a zöld lámpák, meg is érkeznek, és nagyon jól kapja el, úgy tűnik, a rajtot a két Maserati. Michele Cerruti rózsaszín autója sejlik ott fel egy pillanatra. 45-össel Gianni Morbidelli, korábbi 3-szoros bajnoka ennek a szériának, és Pierguidi följön a második helyre. Ez az első történés. Cerrutinak sikerült nagyon jól a rajt, és Johnny Herbertnek. Itt pedig Luigi Ferrara autójából követjük az eseményeket. Most nála konkrét pozíciót nem tudok mondani, de az látszik, hogy igazán jó, biztos nem kapta el a rajtot. A 12-ről előrébb tudott jönni, ez egyértelmű. És Bertolini már most nagy előnyre tesz szert. Pierguidi, aztán utána jön a 3 BMW. És aztán Massimo Pigoli autója. Aztán Cerruti. És talán mögötte már Montanari után Ferrara. És Pierguidi, ahogyan kell, hát szinte védi a saját emberét. Ugye 25 perc plusz 1 kör, ezek a szabályok. Ugye Fabrizio Armettát láthattuk a Chevy Luminával, és közben Cerruti.
és próbál előzni Ferrara Montanari mellett. Meg is van a célegyenesre ráfordító kanyarban, össze is jön konkrétan az előzés. Ferrara ezzel a 8. Na hát azért ez, amilyen gyengén indult, olyan jó lett az első kör végére. És Biaggi nézelődik ott egy pillanatra, de egyelőre még neki kell inkább odafigyelnie Stefano Gabellinire. Ez egyelőre Bertolininek tökéletesen megfelel. 1 pont a pólért, és útban további 20 egységhez. Jók a BMW-k és nagyon jók a Maseratik ezen a pályán, ez egyértelmű. Így is néz ki, 2 Maserati, 3 BMW, aztán utána 4 Mercedes, és aztán a többiek. A Chevy Lumina, az Audi RS4-jel Morbidelli, sokkal hátrébb Cesari, a Jaguárral és Benedetti a Cadillac-kel. Na nézzük, Cerruti mellett el tudna menni, itt még nem Luigi Ferrara. Igaz, az óriási lenne, hogy valaki akár bajnok is lehet, hogy bajnok lesz futamgyőzelem nélkül, de egyelőre még nincsen nyerésben ilyen tekintetben, mert szépen lépd el előre, de ez még kevés. Biaggi általában a futamok második felét nyomja meg, Bertolini az elsőt, de például ugye a legutóbbi állomáson ott Alberto Cerchi, aki 2-ös győzelmet tudott aratni. Mugello-ban, előtte Spa-ban ugye Bertolini hétvégéje volt. Ugye előtte nyerte Cerchi Misánóban az első ilyen kategóriás futamát. Előtte megint 2-2-ös győzelem volt Bertolini, Donington Parkban és Portimaóban pedig Biaggi, miközben még egyszer láthattuk azt a bizonyos Ferrara előzést. Itt pedig, amit Michele Cerruti látott az egészből, remekül kezdte a szezont, ő nyerte az első verseny hétvégén Monzában a második fut. Na nézzük a távolságot. Bertolini, hát papír, és nagyon érdekes, mert Ferrara szépen beéri majd Pigolit, és aztán majd a BMW-ket. A legjobb Bertolini 1.41.2.16. Most 1.41.098 az újabb, leggyorsabb kör, ezzel de lassabb Pierre Guidi, és többen mindenki más. Itt látható az a harmadik körben futott remek idő. És nézzék meg, Ferrara már tapad Pigolira. És eddig, amikor tapadt, abból az lett, hogy utána előzött is. Na figyeljük. És nem, hogy Cerchiék megelőznék Pierre Guidit. Pierre Guidi húz el tőlük. Ugye a motorjával voltak gondok, és emiatt nem sikerült a kvalifikáció, nem lassú volt Ferrara. De azért Pigolit nem könnyű megelőzni, mégiscsak egy volt bajnokról van szó. Ugye ő, Morbidelli és még Biaggi, akik valaha nyertek ebben a kategóriában bajnoki címet. 1.47.85-öt futott az előbb Bertolini, és 1.48.74-et Pierre Guidi.
7 tizeddel jobb, mint bárki más a pályán. Na és ott közben történhetett valami, mert Színi autója nincsen kifejezetten jó formában, Armetta pedig De Lorenzivel csatázik. És ráadásul Színi autóját, ugye ő a Jaguarból ült át a Mercedesbe. Ez azért lassítja is, sőt, ugye a gumihoz is picit hozzáérhet az a rész, mert folyamatosan így van, ez így nem egészséges, ezzel nem fogja tudni folytatni. Ott éppen De Lorenzi volt az. Nem tud rendes sebességeket autózni így. És közben visszatérünk Ferrarára. Hát Bertolini egyelőre hibátlanul versenyez, és borzasztóan gyors. .41, 2.79. Ez is megteszi. Nem kell borzasztóan nyomnia neki. Hát nem irigylem a többieket. De ne felejtjük el, ugye azért Biaggi-nek és Cserkinek még így is van 9 pont. Illetve Cserkinek van 9 pontja a Bertolinivel szemben, tehát az majd a záró futam előtt még érdekes lehet, mert most ő szerez hát véletlenül, ha így megy tovább, 22 pontot. Győzelem, pole pozíció és leggyorsabb kör. Ha csak nem valaki csodával határos módon nem fut egy gyorsabb időt annál. És ugye Cserki jelenleg a harmadik, ott egy 7 pontos differencia van, tehát még maradna, és nem akar Ferrara viszont Pigali mögött maradni, és nem is marad. Szépen csinálta megint. Hihetetlen, milyen higgadt tud maradni nyomás alatt. Na most visszakapta De Lorenzi vissza. Ez pedig ismét az előzés. Hát összeért egy picit a két autó. Mondjuk ez előfordul ebben a kategóriában. Ő pedig a regnáló bajnok Biaggi. Neki így azért romlanak az esélyei. Nyilván Ferrarának is, de hát ezt nem kell külön mondani. Minden esetre nagyon érdekes lesz majd. Ígérem, majd számolgatunk a futamot követően, hogy délután majd mindenki úgy jöjjön le már TV képernyő elé, hogy tudja, hogy mivel kell számolnia a győzelemért. Annak, akinek szurkol, hogy a 16:40-kor majd Világi Péter kollégám tolmácsolásában kerülnek kiosztásra a bajnoki címek. Itt pedig Luigi Cecchi próbálja előzni a Cadillac-et a Jaguarral. Megint. Hú, nézzék meg, micsoda kis Mercedes vonat. Ferrara, Pigali, Cerruti. Aztán Montanari és Színi a sorrend, ezt akartam megnézni. És Pigali visszavette a pozíciót Ferrarától. Hát ha innen nem tud tovább lépni Ferrara, ez a 6., 7. hely. Az még jelenthet neki előnyt azért.
A 12-nél biztos, hogy jobb. Ez nem kérdés. Pigali nagy küzdő, és szeretjük is az ilyen pilótákat, hiszen mondom azt, hogy fel is adhatta volna, hát ő nem a bajnoki címért megy, de nem, és így izgalmas. Színi pedig végül nem jött ki, hát bírja, meddig bírja az autó. Na és akkor megint csak ezúttal Cerruti autójából figyeljük az eseményeket. És nézzék meg, Montanari, majd, hogy nem, de sőt így kihasználja azt, hogy Ferrarát nem akarta elütni Cerruti, és majdnem el tud így menni mellette Montanari. És Ferrara így olyan tekintetben bajba kerülhet, hogy egyrészt a 6. helyért járna még plusz 2 pont, plusz ez most egy nagyon veszélyes terület. Visszatérünk egy picit a Cadillac Jaguar BMW Audi 4-esünkre. Benedetti, Cecchi, Papini és Bossi. És Ferrara most küzd nagyon, de hát nem azért, amiért szeretett volna, pozíciójáért küzd. Hát ha így lenne vége a futamnak, akkor nagyon izgalmas lenne az utolsó, miközben Piccoli csúsztatja egy kicsit túl az autót. Ugye 160 pontja lenne Ferrarának, 157 Cerkinek, 158 Bertolininek, és Tomás Biagginak is lenne 156, tehát bocsánat, 146 neki akkor. És kérdés, hogy meddig húzza Színi, tehát 3 ponton belül lesznek 3-an. És hát a 20-on belül lesz egyébként Biaggi is, tehát marad ugyanaz a 4 pilóta, senki nem veszíti el az esélyét, de akkor azért inkább azt mondanánk, hogy a Ferrara, Cerki, Bertolini 3-asból kell, hogy kikerüljön a győztes, és elnézve Bertolini tasenyét és sebességét, ha így fejeződik be, akkor az ember fogadna talán elsőként. Nézem egyébként, hogy Montanari autójából is jönnek ki ilyen érdekes füstszerű kezdemények. Annyi nem, mint Színiéből, de és nagyon úgy tűnik, hogy Ferrara eddig tartott. Ami még van ott esélye küzdeni, minek menne be a boxba, ilyen tekintetben igaza van. És Bossi pedig megelőzte Papinit. Itt pedig De
Cesári, nézd be, De Lorenzi mögé. Ez volt ugye az a korábbi Bossi előzés. Ó, és itt is egy jó kis csata. Itt majdnem keresztbe áll az autó. Hát Ferrari-nak még küzdenie kell azért a 7. helyért. Közben pedig Benedetti most egy darabig nem csatázik tovább. Hát szerintem egy kicsit hozzáért az autójához Bossi. Viszont Pierre Guidi mögött Nick Cserki elindít egy elkeseredett utolsó hadjáratot. Ugye 1.40-es köröket mennek, tehát nagyjából 5-tel kell számolnunk, mert 3 még azt a következőt befejezik, és plusz 1. De majd meglátjuk. És most Cserki egyértelműen közeli, de tegyük hozzá, most már 1.42.3-as köröket megy az élen Bertolini, 1.42.6 volt Pierre Guidi, de ehhez képest 1.42.2 volt Cserkié. Lehet, hogy ugye mondtam Bertoliniék, de főleg ő az elejét nyomja meg, aztán utána nyilván a gumik is úgy kopnak. Lehet, hogy Montanari végül kijött, vagy Színi. Ebben nem lehetett megállapítani. Montanari volt egyébként, most már egyértelmű. De Lorenzi pedig szintén bejött a boxba, ugye az ő 12-es számú BMW-je, ami megpördült ott egyel korábban. Ő sem tudott a pályán maradni, mindketten a box utcában tartózkodnak jelenleg. Egy újabb kör most már befejezve. Igen, még 4 kör lesz. De vajon tudnak-e még gyorsulni Cserkiék? És mennyit lassul Bertolin és Pierre Guidi? Itt már nagyot fékezett Pierre Guidi, valószínűleg a gumik fogytak el a Maseratinál, vagy a Maseratiknál. Csak hát ekkora Bertolini előnye. Hoppá! Szépen sikerült megfogni azt az autót. De úgy nézem, hogy De Lorenzi közben visszajött a pályára. Miközben mi Csekki és Papini csatáját látjuk. Ezt látta Csekki. Jó kis drift volt itt a verseny közepén. Ugye Csekki, Papini, aztán Armetta. Na majd most 2.55 van még. 1.42.7 volt Bertolinié.
Pierre Guidi 1.42.6 és 1.42.8 Cserki, tehát most nem tudott hozni semmit Pierre Guidin. Nagyon nehéz elképzelni, hogy ne ez legyen a sorrend. És akkor lesz minden úgy, ahogy ezt én korábban felolvastam, amennyiben ugye Ferrara tudja tartani Cerrutit maga mögött. Itt van még egyszer. Nem, most akkor nem sikerült Csekkinek megfogni az autóját, őnek is a gumik koptak el, nem véletlen átnák keresztbe majdnem egyszer. Na és akkor Ferrarára figyeljünk. Ezen múlik, hogy mennyi előnye lesz az utolsó futamon. Ugye mondom, a délután folyamán még 21 pontot maximálisan ennyit lehet gyűjteni, de ezen belül lesznek 4-en. Csak az a kérdés, hogy ugye 1 pontnyi a különbség a 7. és a 8. hely között, hogy 159 vagy 160 pontja lesz majd Luigi Ferrarának. Ugye ezt befejezték, és a következő Bertolini által megkezdett kör lesz majd az utolsó. Ugye mert közben lejár majd az idő. És akkor 157, 158 és 160, így állunk most, hogyha Ferrara maradott ahol. Abból még annyi minden lehet. És Pigoli, hát nagyot segített ő Cserkinek és Bertolininek, mert ott visszaelőzte Ferrarát, amikor lendületben volt. És akkor lenne még plusz 2 pontja, 162-ről indulna Ferrara. És annyira nem lassú azért Ferrara, tehát majd meglátjuk a második futamon, mit tud mutatni. De én 1-2 pontos előtt úgy nem tud tartani, hogy Bertoliniék így versenyeznek. Jön az utolsó kör tehát. Bertolini haza fog érni, ez már elég régóta egyértelmű. Pierre Guidi lehet még kérdéses, de 1 másodpercen belül van Cserki hozzá képest, az még azért nem azt jelenti, hogy tud előzni. Hát ahhoz Pierre Guidinak nagyot kell hibáznia. Kétszer tudott duplázni Bertolini, és tegyük gyorsan hozzá, hogy amikor az egy második futamon így mindent vitt az elsőben, akkor is utána egy második hely volt, amit behúzott, szóval amikor jó a Maserati, mert ezeken a hétvégéken volt jó, a többi kevésbé, akkor általában nagyon jó, és nem nagyon tudnak vele mit kezdeni a többiek. De hát technikai sportról lévén szó, biztosan csak majd a következő futam végén, de ez alapján, a futam alapján a legalacsonyabb odza azért lehet, hogy még így is Bertolininak van a 2011-es bajnoki címet illetően. Megnyeri tehát
a vallelungai futamot. Andrea Bertolini, és ezzel nagyon nagy lépést tesz az utolsó futamon, hogy legyen esélye bajnoknak lenni. Aztán jön Pierre Guidi a második helyen, Cserki a harmadik, Biaggi a negyedik, Gabellini az ötödik, tehát együtt utána 3 BMW, majd következik 5 Mercedes, Pigali, Ferrara, Ceruti, Sini és Dromedari, tehát Ferrara maradt a 7. helyen, 160 ponttal vezeti a bajnokságot, 2-vel lemaradva mögötte Bertolini és 3-mal Cserki, és Ferrarához képest 14-jel Thomas Biaggi az inkább matematikai esély, semmint realitás. Bertolini és Cserki viszont annál inkább, mert Cserki is azért nagyon gyors volt, és rajtnál még azért történetnek érdekes dolgok. Nem lehet itt senkit leírni. Nagyjából befut most már mindenki. Dromedari volt az utolsó pontszerző a 10. helyen. Többek között azért, mert Montanarinek ugye ki kellett állnia, ő volt még Sini előtt korábban. Benedetti a Cadillackel még befut, ő az utolsó, aki ezt megtette. Armetta, Montanari és De Lorenzi pedig a box utcában vannak. Na tehát akkor a mostani dobogó nem dönt még ilyen tekintetben semmiről, majd a délutáni az lesz az igazán fontos, csak úgy, mint a Sprint GT-ben, itt a Superstars International-ben is, majd ott avatnak bajnokot. Íme az eredmény: Bertolini, Pierre Guidi, Cserki, 3-as, Bertolini, Cserki, Biaggi és Ferrara. Ők lehetnek 4-en bajnokok, senki más, és valamelyikük lesz is majd délután fél 5-kor. Ez tehát akkor a hivatalos sorrend. Hát az biztos, hogy lehet majd a körmünket rágni a délután folyamán, mert ritka izgalmas pillanatok várhatók. Én ezzel búcsúzom. Világi Péter kollégám várja majd önöket a délután folyamán. Bertolini győzött, és nagyot nyerhet még a későbbi futamon, a viszontlátásra. Kellemes időtöltést a száguldás szerelmeseinek. Superstars olasz túrautó bajnokság élőben itt nálunk a sportklubban. A helyszínünk Vallelunga. Különleges versenyautó csatáznak majd egymásért. Ez egyben egy nemzetközi verseny és egyben egy olasz bajnokság is. Itt éppen Ceruti fedélzeti kameráját látjuk. Ezen a versenyen dől el, hogy ki lesz az olasz bajnok, és ezen a versenyen dől el, hogy ki nyeri a Superstars sorozatot. A pole pozícióban Andrea Bertolini nem ezzel a kisgéppel érkezik, már ott ül Maserati Quattroportéjában. Alberto Cserki lett a második egy M3-as BMW-vel, Pierre Guidi Alessandro a másik Maseratival, a harmadik helyről Thomas Biaggi a másik olasz gyári BMW-vel, mert hogy van olasz BMW csapat, ami gyári támogatást élvez. A negyedik helyen Johnny Herbert, a nagy öreg, az egykori Forma 1-es menő, az ötödik C63-as AMG Mercedesével. Gabellini indul mellőle a 6. helyről. Morbidelli, a legjobb Audi pilóta, a gyeres 4-essel a 7. Ceruti a 8. helyről. Bertolini nagyon meggyőző fölénnyel nyerte az időmérőt. Látják, hogy csak ő volt 1.39-en belüli időn. Ferrara, aki vezeti jelenleg a bajnokságot, csak a 12. lett, ő motor problémákkal küzdött. Luigi Ferrara, neki is C63-as AMG típusú versenyautója van. Van egy Chevrolet Lumina CR8-as, van egy Jaguar XF-ünk a mezőnyben, van egy Cadillac CTS V típusú versenyautó, van 550i BMW, abból is ritkán látunk versenyváltozatot, még ha ezt nem is a BMW gyározta össze. Elment a felvezető körre a mezőny.
Egy győzelemért 20 pont jár. Nagyon-nagyon szoros. A nemzetközi verseny is, az International Series. Itt Luigi Ferrara vezet 162 ponttal, mögötte van Andrea Bertolini 158-al. Hát őszintén szóval Ferrarának erről a 12. helyről nincs sok esélye. Ő talán csak abban reménykedett, hogy mondjuk Bertolini, Cserki, vagy Thomas Biaggi is olyan helyen végeznek, hogy nem tudnak annyi pontot szerezni, hogy őt megelőzzék. Az olasz bajnokságot Alberto Cserki vezeti a BMW M3-assal, 120 pontja van Cserkinek. Itt Ferrara a második helyen áll, 12 pontos a lemaradása. Max Piccoli itt a harmadik, Thomas Biaggi pedig a negyedik. Különleges autók. Magyarországon nem nagyon látni mondjuk Chevroletból versenyautót, tehát az M3-as BMW és a C63-as AMG Merci azért az inkább megszokott látvány. Szóval lesz itt küzdelem, ráadásul itt hála az ének a GT Sprint sorozathoz képest ugyanabban a kategóriában megy az egész mezőny, tehát itt mindenki küzdhet mindenki ellen. Számunkra is sokkal követhetőbb és sokkal élvezhetőbb lesz majd ez a verseny, legalábbis remélem. Ezek a Maserati Quattroportik, amelyek itt vannak, ezek egy svájci csapat által felkészített versenyautók. Ugye az utcai Quattroportik 4 kerékhajtásúak, itt ezek most hátsó kerekesek. A váltó és a motor hangja, ami olyan sok rajongónak örömet tud okozni. Lassan visszaér a mezőny a célegyenesbe. 4085 méter hosszú egy kör itt a Vallelungában. Piero Taruffiról van elnevezve egyébként a versenypálya. Egy híres olasz pilóta volt. Kimegy a safety car, repülőrajt van. Cserki vagy Bertolini. Most fordulnak be a célegyenesbe a pilóták. Nem túlságosan széles itt a pálya Vallelungában. Zöldre váltott a lámpa, Bertolini az első, Cserki eljön másodiknak. A két Maserati aztán lelépi a mezőt az első kanyarig. 25 perc plusz egy kör. Ennyi a versenytáv, vagy a versenyidő. Az első pár kanyarban ugye nagyon együtt van még a mezőny. Bertolini úgy jött el, ahogyan tervezte. A két Maserati tehát. Pierre Guidi a másikban, Cserki a harmadik, Johnny Herbert fejött a negyedik helyre. Ez pedig Ferrara autójában volt ez a kamera. A bajnokságban vezető olasz feljött a 8. helyre a 12-ről a rajtot követően. Michele Cerutti, a hölgypilóta, egyelőre a 10. helyen, rózsaszín Mercedesével. Bertolini meglép, Pierre Guidi egy picit feltartja a többieket, Johnny Herbert egyelőre a harmadik, a két BMW-snek nem jött össze igazából a rajt, Cserki a negyedik, Tom Biaggi az 5. helyen. Pierre Guidi és mögötte Johnny Herbert. Na, majdnem 3 másodperces előnye van a Bertolininek.
Pierre Guidival szemben. Pigoli autója. Ez pedig Ferrari, eléggé kemény csata. Két BMW és a shoulder ágyban. Lehet, hogy ez Cserki és Tom Biaggi. Mi történhetett? Csak kapunk egy lassítást, igen. Egy BMW mindenképp hiányzik innen. Pigoli Cserkit előzi, akkor az lehet, hogy Biaggi volt a shoulderben a másik BMW-vel. Az élen Bertolini, Pierre Guidi, Johnny Herbert. Aha, rögtön az első kanyarban volt egy komolyabb baleset. Nem túlságosan széles azért ez a pálya, valljuk be, itt van Elöngában. Közel van az a fal, és hiába a shoulder. Ennél a tempónál nem sokat lassult a versenyautó. Kapom az információt egyébként, hogy jól van a pilóta az 58-as versenyautóban. Bossi, a 36-es rajtszámú Audi RS4-es pilótája kap egy utolsó figyelmeztetést. Itt van ő. Kemény csata van itt mindenhol, nem csak az élem. Sőt, talán jelenleg az élem a legkevésbé kemény csata. Két Jaguar. Én megmondom őszintén, csak ebben a sorozatban láttam még Jaguar versenyautókat, ráadásul az XF az nem egy kicsi autó, igaz a Maserati Quattroporte sem az. Bertolini, Pierre Guidi, Johnny Herbert, Pigoli, Cserki. Ez a sorrend az élem. Itt van Bertolini, Maserati-ja. Tom Biaggi hátraesett a 19. helyre, úgyhogy kicsúszott. A bajnokságban vezető Ferrari egyik manőverét is vizsgálják. Bertolint ez nem nagyon zavarja. Itt van egyébként Ferrari. Morbidelli van mögötte egy Audi RS4-essel. Nem egy Ferrari fejét már a 6. helyre, a 12-ről startolhatott. Nem adja fel tehát a küzdelmet. Amit az előbb mondtam, azt jelzik most hivatalosan is a képernyőn, hogy vizsgálják Ferrari egyik manőverét. Kettesel Gabelinit láthattuk egy M3-as BMW-vel, Armettát tolja egy kicsit, Armettája a Chevrolet Lumina CR8-as. Egyre Ferrari bajban, simán elmegy mellette Morbidelli. Bertolini, Pierre Guidi, két Maserati. Aztán jön Pigoli, aki már megelőzte Johnny Herbertet. Két Mercedes a két Maserati mögött. Pigoli villámgyorsnak tűnik, és most már a második helyen csatázhat majd.
fékezett azért itt Pigoli. Eléggé nagy volt a füst. Ráadásul hát, hogy Pierre Guidi volt. Éppen nem láttuk. Az előző szezon végén építették újra egyébként a svájci csapatnál, a Swiss Teamnél a két Maserati Quattroportét. Úgy tűnik, hogy jól sikerültek az átalakítások. Michelát láthatjuk. Michela Ceruttit. Csajos autó. Belülről a hölgy. Előtti kilátás. A vezető, operatőr és a rendező is megszerette őt. 16,5 perc plusz 1 kör, ennyi van hátra. Egyelőre jól megy nagyon Morbidelli is. Már Cserkit szorongatja. És el is megy Cserki mellett, pedig elvileg ez egy gyári BMW M3-as. Morbidelli RS4-esénél pedig nincs gyári támogatás. És Morbidelli közben megfutja a verseny leggyorsabb körét, 1 perc 40,577 másodperc. Nincs senkinek 1:41 alatti ideje, csak neki. Itt megy el Cserki mellett. Pigoli közben kezd felzárkózni Pierre Guidira. Már csak 8000 másodperc a hátránya Pierre Guidival szemben. Az semmi. Igaz, még egy előzés formájában realizálni kellene a sebesség különbséget. A BMW csapat. Sok okuk egyedülre nincs az örömre. Legjobb BMW Cserki a 6. helyen már csak. És Morbidelli most Johnny Herbertet érte utol. Elfékezi magát Johnny Herbert. És ilyenkor hatalmas pofont kapnak ám a gumik. Nem biztos, hogy a következő pár kanyart úgy tudja venni Johnny Herbert a hirtelen felforrósodott gumikkal, ahogyan szeretné. Bertolini, Pierre Guidi, Pigoli. Megint egy pici füst Johnny Herbert autója környékéről. De egyelőre Morbidelli a legnagyobb meglepetése ennek a mai zárófutamnak. Itt van Ferrara egyelőre még versenyben. Ferrara a 7. Szini van most Ferrara mögött, szintén egy Mercedes-szel. Johnny Herbert. Lehet, hogy kénytelen ő is megadni magát Morbidellinek. Nem a célegyenesen, mint a gyorsabb lenne a Mercedes. Kérdés, hogy most sikerül-e jó féktávot vennie Johnny Herbertnek. Úgy tűnt, hogy igen.
Morbidelli nagyot megy ma. Még Johnny Herbertet nem olyan könnyű megelőzni, minden hája megkent pilótáról van szó. 47 éves Johnny Herbert. Ugye hosszú éveken keresztül a Forma 1-ben ment. 1989-től 2000-ig Benetton, Tyrrell, Lotus, Ligier, Sauber, Stewart és Jaguar. Ezek voltak a csapatai. És ő nyert is 3 futamot, azért ezt nem mindenki mondhatja el magáról a Forma 1-ben sem, hogy futamgyőzelemmel tudta befejezni a karrierjét, vagy futamgyőzelmekkel. Picit hozzáér most Szini Ferrari autójához. Johnny Herbert pedig továbbra is küzd Morbidellivel. Armetta, mögötte Gabellini. De most úgy tűnik, hogy Morbidelli megint elment Johnny Herbert mellett. És most ott is hagyja Morbidelli Johnny Herbertet. Morbidelli most 4. Van még hátra bő 11 perc plusz 1 kör. Armetta gépészkedik a Chevrolet Luminával. Nem megy rosszul egyébként ez az autó. Szini és Ferrara előtte. Mint a Ferrara egy picikét feltartaná Szinit. Most próbálkozik Ferrara mellett elvenni. Szini. Belül befér. Nem hagyja magát persze Ferrara, miért tenni. Nem ért össze most Szininek. Aztán nagyon-nagyon közel a két autó, és most talán belső íven el tud menni Ferrara mellett Szini. Azt hiszem, hogy a bajnokságban vezető pilótának el kellett vennie a gázt, nehogy kicsúszson. Most pedig Szini tűnik lassúnak előtte a kanyar közepén. És addig tartotta fel Ferrarát Szini, még beférkőzött Armetta is Ferrara elé, sőt, megérkezik Gabellini! Szinit kiforgatják! Azt hiszem nem Ferrara volt. Közben Gabellini elmegy Ferrara mellett. Megérkezik Michele Cerutti is. Szini kiszállt a versenyből. Egyelőre ebből a csatából legjobban talán Gabellini jött ki. Nézzük, mi történt. Megjelenik a Chevrolet. Aha. Hát azért meg fogja elbüntetni szerintem Armettát. De érdekesen csinálta Szini, nagyon-nagyon lassúnak tűnt a kanyarban, vagy lelassult. Armetta meg megtolta, és ennyi elég volt, hogy megforogjon. Bertolini teljesen tisztán a saját tempójában tud az élen autózni, és ez bajnoki címet érhet neki. Pierre Guidi a csapattárs, ráadásul ott van még utóvédként. Pigoli próbálkozik most Pierre Guidival, talán el is megy itt belül. Szép előzés Pigolitól, de messze van tőle Bertolini. És egyre kevesebb idő van hátra ebből a versenyből. 8,5 egészen pontosan plusz 1 kör. Morbidelli az Audi RS4-essel. Ő is elmegy Pierre Guidi mellett. Már a harmadik Morbidelli. Pigoli meg, Bertolini nyomába eredt.
minden így marad, akkor megnyeri, ahogyan önök is látják a Superstar sorozatot. Így autózik a versenyt vezető pilóta. Jó hangja van ennek a Maserati motornak. Pigoli hátránya majdnem 3 másodperce. Bertolininek nem kell kockáztatnia, csak be kell osztania az előnyét. És a Pigolinak lehet, hogy hátrafelé kell figyelni, mert Morbidelli megérkezik lassan a nyakába. Michele Ceruti egyedül a 9. helyen, a 8. helyen Ferrara. Hiába vezette az utolsó futam előtt a bajnokságot, így oda lehet a bajnoki cím. Szini még versenyben a 11. helyen. Egyébként most olvasom az információt, miközben Szini űzi Armettát, hogy a bírókhoz rendelték Ferrarát. Nem elég, hogy a bajnoki cím oda lesz, még lehet, hogy meg is büntetik. A BMW-nek sem úgy alakul ez a verseny egyelőre, ahogyan szerették volna, csak a 6.-7. helyen Cserki és Gabellini. Nassini és Armetta megint próbálkoznak egymással, összeér a két autó, de ez talán még most belefér. Szini a 10. helyre jön fel, és megérkezik Biaggi is. Ő is lenyomja Armettát. Biaggi nézelődik Szini mögött. Ez pedig Morbidelli. Az élen Bertolini, kevesebb mint 5 perc plusz 1 kör, ami hátra van. Nem hiszem, hogy sokan számítottak arra, hogy mondjuk Bertolini mögött Pigoli és Morbidelli autóznak majd. Nem mondjuk Cserki, vagy Biaggi, vagy Ferrara. Gyorsabb egyébként Morbidelli és Pigoli most, mint az élen haladó Bertolini. Bertolini csak 1.42-es időt ment, Pigoli és Morbidelli 1.41-eset. De még így is van 2 másodpercnyi előnye az élen haladó Bertolininek. És Pigolival próbálkozik Morbidelli. A kigyorsításnál jobbak tűnik az Audi, de nem volt elég hely. Morbidelli is csodálatosan megy ma. Pigolinak kell védekeznie.
Így alakult a különbség a két versenyző között az elmúlt 3 körben. Eltűnt valahol 2 tizedám. És így, hogy űzi, hajtja Morbidelli Pigolit, még nem lehet teljesen nyugodt Bertolini sem. Pierre Guidi a 4., Johnny Herbert az 5. helyen, Cserki a legjobb BMW-sként a 6. Ferrara közben elmegy Cerutti mellett. Ferrara feljön a 8. helyre. Cerutti szemszögéből a történet. Most egy picit talán Morbidelli visszábbet. Pigoli egy kis lélegzethez jutott. Bertolini az élen. Nézzük, mennyi maradt az előnye. Még van az előnyből 1,8 másodperc egészen pontosan. Na, megint megjön Morbidelli Pigolira. Befére kívülről, elvette a gázt, fékezett Pigoli. Nehogy összeütközzenek. Morbidelli a második. Egy nem túlságosan új RS4-es Audival. Megvolt a sebességkülönbség kettőjük között. Jó, másfél autónyival előrébb volt már az Audi, mint a Mercedes. Ez viszont egy Maserati az élen. Az nagyon nagy dolog lenne, hogyha hátralévő egy körben mondjuk Morbidelli utol tudná érni Bertolinit is. Bertolini a bajnoki cím felé száguld. Ezt a kört be kell fejezni, és utána még egy kör. És közben Pigoli támadás alá kerül. Most éppen Pierre Guidi az, aki ott van mögötte. Pigoli elfogyott, úgy tűnik, a csatában, amit Morbidellivel kellett vívnia. Ez pedig Tom Biaggi, az 1-es rajtszámú BMW-vel, mögötte pedig Színi. Lassan véget ér a verseny. Pigoli. Bertolini nyakára megérkezik Morbidelli. Mit autózik ezzel az RS4-essel Morbidelli? Hihetetlen. Pedig biztosan szeretne Bertolini győzelemmel ünnepelni. Tud-e még Morbidelli támadást indítani? Akar-e, mere? Vállalva azt a kockázatot, hogy esetleg kiüti a versenyből Bertolinit. Morbidellinek nincs esélye a bajnokságban, de ma nagyon szépen megy. Bertolinnek 158 pontja van, Ferrarának 162, de Ferrara nagyon hátul van. Bertolini a bajnoki címért megy. Morbidelli ott van, de Bertolini beér a célba. Morbidelli a második.
Pierre Guidi végül is a harmadik, Pigoli csak a negyedik, Johnny Herbert jön az 5. helyen. Cserki a legjobb BMW-s, ő lett a 6., mögötte Gabellini a 7. Szépen Bertolini rajtcélgyőzelmet aratott, de azt hiszem a legtöbbet előző pilóta címét ma Morbidelli kapja. Gyönyörűen terelgette ezt az Audi RS4-est. Itt van még egyszer a befutó. A szezon utolsó versenyét tehát Andrea Bertolini nyeri, és ő nyeri a bajnokságot is Maserati Quattroportéjával. Ez a Swiss Team, ez a csapat neve, ők ünnepelhetnek. Bertolini tehát megnyerte az európai bajnokságot. A konstruktőrök versenyében egyébként a BMW lett a legjobb. De azt hiszem, hogy ez nem vigasztalja a Bajor márka olasz szerelmeseit. Igaz, az olaszok annak örülhetnek, hogy egy olasz típusú versenyautó nyert egy Maserati Quattroporte. Akinek nem jött össze, az Ferrara. Problémái voltak a motorjával, csak a 12. helyről startolhatott. Cserki azért az olasz bajnoki címet behúzza, hiszen Cserki bejött a 6. helyre, és ott sokkal nagyobb előnye volt neki. Bocsánat, Bertolinivel szemben. Ugye a 6 pontért járó pontok is elegek voltak ahhoz, hogy ő legyen az olasz bajnok. Azt hiszem egyedül a Mercedes csapatnál lehetnek most elkeseredettek, se futamot nem nyertek, se olasz bajnokságot, se Euro Series-t. Akarom mondani Superstars európai versenyt. Valószínűleg jövőre is lesz ez a sorozat, bár ugye a mai gazdasági helyzetben sosem lehet tudni. Néha pillanatról pillanatra változnak a dolgok. Itt van a győztes, Andrea Bertolini. Ez volt tehát az utolsó verseny ebben az idényben a Superstars sorozatban. Andrea Bertolini magabiztosan nyert itt, és ez elég volt ahhoz, hogy övé legyen a bajnoki cím. Itt van tehát a mai második verseny végeredménye. Morbidelli szépen ment, de csak a második lett. Pierre Guidi, Pigoli, Johnny Herbert, Cserki, aki az olasz bajnoki címet azért megszerezte. Ferrara a 8. helyre hozta az autóját, de ez nem volt elég, hogy ma ő ünnepeljen. Cerutti, Tom Biaggi, Armetta, és aztán szépen sorban a többiek. Én köszönöm a figyelmüket, további kellemes időtöltést, maradjanak a sportklubon. Viszontlátásra, viszonthallásra.